Sziasztok! Hiába én magamat nem tartom egy nagy fotósnak, mégis többen kérdezitek, hogy miként, milyen állomásokon keresztül jutottam el oda, ahol most tartok. És arra gondoltam, hogy hát ha ez valakinek segítséget tud jelenteni a saját karrierjének beindításában, ha én elmesélem, hogy én ilyen állomásokon jutottam keresztül. Az én történetem 2012-ben kezdődött, 2012 elején, amikor is az első fényképezőgépemet, még egy Panasonic gépet megkaptam a szüleimtől. Mindent fotóztam vele, fűt, vált, virágot, ez az első képem. Minden, amiről olvastam egy cikket, hogy hogyan készült egy kép, én azt megpróbáltam saját magam is elkészíteni. Legyen itt szó fűről, fáról, vízcseppről, állatokról, tényleg bármiről. Az volt a lényeg, hogy gyakoroljak, hogy minél többet gyakoroljak. Aztán ez a sok-sok gyakorlás az odáig fajult, hogy teljesen beleszerettem a fotózásba. Majd az egyetemi éveimben jött el egy olyan pont, amivel azt tudom mondani, hogy ténylegesen elindult valami. Az egyik fél évben nem volt pénzem tandíjra, ezért elmentem dolgozni, viszont az ott megkeresett pénzből nem a tandíjamat fizettem be akkor, hanem passziváltattam egy fél évet és vettem egy fényképezőt. Aztán, mivel vettem egy fényképezőt, ami drága volt, ezért úgy voltam vele, hogy tök jó lenne visszahozni ennek az árát, ezért elkezdtem apró munkákat elvállalni, kisebb rendezvényeket, könyvbemutatókat. Ezeknek természetesen csak a kapcsolatépítés volt a lényege, hiszen nem volt referenciám, nem tudtam mit felmutatni, hogy ezzel munkát kapjak. Így a napi rendes 8 órás munkám után délutánonként, esténként fotózni jártam. Az akkori munkahelyemen a HR-es hölgynek a barátja esküvőfotós, és szüksége volt maga mellé egy másodfotósra, egy segédre. Addigra volt egy olyan eszközöm, amivel el tudtam kezdeni az esküvőbe belelépni, és hát megkérdezték, hogy érdekelne engem. Hát azt se tudtam, hogy mi fán terem az esküvőfotózás, de hát persze, hogy ne érdekelne, megtanulom, mondom, hogy hát oda kerülhetek egy igazi fotós, egy olyan fotós mellé, aki ebből él, oda kerülhetek mellé és tanulhatok tőlem, megérte. Így néztünk mi ki akkor, ő Németh Dániel, akitől az esküvőfotózás csínyát, bínyát, mindenét megtanultam. Neki köszönhetem, hogy a pályafutásom egyáltalán elindulhatott, de nyomtunk együtt szerintem 40 esküvőt minimum, ahol én csak tanultam. Majd a következő esküvői szezontól annyi megkeresés érkezett, hogy Dani ezt nem tudta volna már egyedül elvállalni, mert nagyon sok időpont ütközés volt, és akiket ő úgy érzett, hogy nekem való esküvő, őket így leosztotta rám, így ezzel nekem saját esküvőim lettek. Itt jött a következő váltás, ugyanis a 8 órás munkámat egy 4 órás munkára cseréltem, és így több időm volt foglalkozni a fotózással. Délutánonként még több rendezvény, még nagyobb rendezvényeket el tudtam vállalni, hétvégenként tudtam járni, több esküvőre, ugyanis hétközben volt időm szerkeszteni a fotókat. Ez volt az az időszak, amikor ténylegesen pénzt kezdtem el keresni már fotózással, hiszen eddig tényleg minden a gyakorlásról szólt, eddig tényleg minden a kapcsolatépítésről szólt, és arról, hogy megismerjék az emberek a nevemet, és elkezdjenek felkérni különböző munkákra. Majd volt egy olyan pont, amikor úgy éreztem, hogy a fotózás még nagyobb teret kíván az életemből, és egyszerűen el kellett hagynom azt a 4 órás munkát is. Én akkor ott fölmondtam, és innentől komolyá vált az egész. Innentől az anyagiakat is, az időmet is, mindent úgy kellett beosztanom, hogy nekem most ez a hivatásom, én most erre kell, hogy berendezkedjek, én nekem ebből kell megélnem. Ráadásul még arra is maradt egy kis időm, hogy új területeket próbáljak ki. Rengeteget fotóztam, ételeket, különböző éttermeknek, a heti menüket, az étlapokat, amit szerettem is, de be kellett ismernem magamnak, hogy ez nem az, amit el tudok képzelni, mint végső célomat. Nem látom magamat, hogy esküvőket, rendezvényeket és ételeket fotózok a következő 20 évben, ezért elkezdtem a nulláról újra gondolni azt, hogy mi az, ami engem valójában érdekel, mi az, amivel foglalkozni szeretnék, mi az, amit én korábban, amikor belevágtam, amikor az egészet elkezdtem, akkor hogyan képzeltem én a fotós karrieremet. Tudni kell, hogy nekem a jégkorong, a sport meghatározta az egész életemet, én 16 évig versenyszerűen sportoltam, úgyhogy jött az ötlet, hogy próbáljak belevágni a sportba. Kézilabda fotós lett belőlem, kérdezhetitek jogosan, hogy miért nem jégkorong, ha már 16 évet jégkorongoztam. Erre nagyon egyszerű a válaszom, túlságosan hiányzott volna még a hoki ahhoz,
hogy én minden nap a jég mellett legyek és ezt fotózzam. Ezért jött a második kedvenc sportom, a kézilabda. Én a Veszprémnek szurkoltam már akkor, így megszületett a következő célom, hogy én a Veszprém fotósa szeretnék lenni. Úgy gondoltam, hogy ha ez sikerül, akkor 100%-ban azt tudom mondani, hogy hobbim a munkám, és valójában amikor elkezdtem fotózni, akkor ez volt a célom. Amikor megkerestem a klubot, hogy akkreditáljak a meccsekre, akkor nem tudtam felmutatni semmilyen sajtót magam mögött, így attól féltem, hogy nem fogják ezt elfogadni. Az egyetlen tervem az volt, hogy minden fotó, amit én ott csinálok, azt ők megkaphatják, én ezt az egészet gyakorlásnak, önmagam referenciagyűjtésének szánom. Ebbe szerencsére bementek, mint utólag kiderült, nagyjából én voltam az utolsó fotós, akit még így beengedtek, mert abban az időben nagyon sokan úgy jöttek be meccsre, hogy beakreditáltak médiaként, és valójában kiderült, hogy mégsem média, csak a teltházas meccsekre másképpen nem jutottak volna be. Úgyhogy ez valójában megint egy ilyen kis szerencsefaktor volt. Elégedettek voltak velem, kialakult egy jófajta viszony, megismertem a vezetőséget, megismertem egy-két játékost, akik már kaptak tőlem képet. Majd ráírtam az egyik játékosunkra, aki még a mai napig a csapatban játszik, ő Gáspár Márgucs, hogy mit gondolna, mit szólna ahhoz, hogyha én őt a barátnőjével lefotóztam. Hát tudtam, hogy ez nekem hazai pálya, esküvő fotózásból azért ehhez még értek, ebből még megmaradtak dolgok. Megtörtént a fotózás, nagyon jól éreztük magunkat. Azt gondolom, hogy a képek is jól sikerültek, én nagyon szeretem őket. Majd írtam egy levelet a klubnak, amiben elmondtam nekik, hogy úgy látom, hogy a médiát, marketinget egyre komolyabban kezdik kezelni, viszont az idegenbeli meccsekről még mindig nincsen saját képanyaguk, saját fotójuk, hiába van a hazai mérkőzés jól feldolgozva. Mit szólnának ahhoz, hogyha én utaznék a csapattal idegenben, és akkor ez is le lenne fedve. Így lettem én idegenbeli fotósa a Veszprémnek. Fizetést akkor még nem kaptam érte, csak bejöhettem cserébe a hazai meccsekre nézőnek, így anyagilag ez egy teljesen katasztrofális helyzet volt, de nem érdekelt ez sem, mert úgy voltam vele, hogy igazából nekem van egy célom, amit én hosszú távon el akarok érni, és az ahhoz kell. Én nekem mellette Pesten megvoltak a saját fotós munkáim, megvolt a saját köröm, amiből tudtam, hogy én tudom fedezni azt, hogy én Veszprémbe utazgassak a meccsekre fotózni, illetve menjek a csapattal vidékre meccseket fotózni. Ekkor volt meg az első külföldi túrám is a csapattal, ez egy Szlovénia-Bosznia túra volt. Majd 2017 nyarán jött a lehetőség, hogy teljes munkaidőben is csatlakozzak a Telekom Veszprémhez. Nem gondolkodtam semmit, mert tudtam, hogy ez az, amit akkor már évek óta akartam. Úgyhogy el is fogadtam, költöztem, mindent magam mögött hagytam Budapesten. Ott volt egy kiépített kapcsolatköröm már, de tudtam, hogy én valójában ezt akarom, úgyhogy tényleg nem volt kérdés. És hát gyakorlatilag itt tartunk ma. Mindenhova elkísérem a csapatot, ott vagyok az összes mérkőzésen, természetesen a hivatalos fotókat is én készítem el. Ennek a szezonnak a kezdetén az öltöző folyosó, illetve az öltöző is egy kis felújításon esett át, ami olyan, mintha nekem egy büszkeségfalam lenne. Mindenhol az én képeim vannak, és ez borzalmas jó érzés, el sem tudom mondani, hogy ez milyen jó érzés. Látni a saját fotóimat végig az öltöző folyosó falán, ez tényleg valami csoda. Most tényleg úgy érzem, hogy jó helyen vagyok, és itt el tudom magam képzelni a következő 5-10-20, ki tudja még hány évig, de soha nem szabad elkényelmesednem, mert ez a szakma, ez megköveteli azt, hogy az ember folyamatosan megújuljon és fejlesszen. Elvégeztem egy grafikus tanfolyamot, fektetek bele folyamatosan az eszközeimbe. Tényleg mindenkinek, aki ebbe belevág, csak azt tudom tanácsolni, hogy próbáljon meg minden nap kicsit több és kicsit jobb lenni.